Marci az űr zűrcica. Egy fázós szeptemberi napon egy kislány sétált a temetőben. Halk nyávogást hallott. Egy kis fekete gombolyag visítozott, teljes erejével torka szakadtából nyávogott. A kislány felhívott engem. Kell kis cica? Igen, kell. Hozzad nyugodtan. Nem sokára csöngettek. Szia, hol a cica? A tenyerét szétnyitotta, és ott lapult a kis gombolyag, nagy kék szemmel pislogva. Jaj, de apróka, néztem rá. Nem baj, majd megnősz. Miután elment, a kis cica cica nyelven kezdett magyarázni. Kérem, engem itt felejtettek. A hasam szörnyen üres. Kérlek, segíts! Tejet raktam elé, megmelegítve. Kis cukrot is tettem bele, hogy finomabb legyen. A cica nézte, vajon mit is kell vele kezdeni. Jó az illata, csábító. Mi lenne, ha fürödnék benne? Fejjel előre, mint ahogy a filmekben látta, beleesett. Mondjuk, ő inkább csukafejest gondolt ugrani, de nem úgy sikerült. A kis feje csupa tej lett, de a pocakja még mindig üresen kongott. Na, ez így nem megy. Hogyan is etesselek meg? Eszembe jutott az orrcseppentő. Az is jó lett cumis üvegnek. Felszívtam vele a tejet, és az éhes szájacskába nyomtam. Dagadt a cica pocak. Az anyuka cica nyelvével lerendezi. Na de én most honnan szedjek cica nyelvet? Na nem baj, van két kutyám, nyelvük nekik is van, kirobogtam. Na kutyusok, itt egy apróság. Jó teljes, az előbb még fürdött is benne, egyet-kettőt tempózott is benne. Lehet takarítani, szép tisztára nyaljátok. A cicára azért vigyázzatok, nem husi. A kutyusok nekiestek. A tejet ők is szeretik, igaz most cicán van tálalva. Nem reklamáltak, a cicát szép tisztára nyalogatták. A kis cica lesett, de tűrte a nagy kutya nyelvet. Szép tiszta lett. A nagy élményektől fáradtan elaludt. Betettem egy nagy dobozba, az lett az otthona, bent a konyhában. Kint hideg szél süvített, és leesett az első hó. A kis cica megtanult egyedül enni. Apró lábai először bizonytalanul vitték előre, majd egyre biztosabban. Kis farkincájával egyensúlyozott, bizonytalanul lépegetett, majd puf, a négy lába négy fele. Eresett. Két lábon is nehéz menni, hát még négyen. Aztán elkezdte a világot felfedezni. Ahonnan jött, minden más volt, mint itt. Az emberek a piszkos bőrüket leveszik, dobozba rakják. Aztán a doboz, azt nagyon nem szereti, morog, dübörög, forog, csúnya hangot ad ki. Aztán a gazdi megszánja, és az agyongyűrt ruháit kiveszi és szárítja, mert nyálas lett, és büdös virágszagú. Aztán felveszi, én meg nem tudok eléggé hízelegni, hogy átvegye a szagomat, ne legyen virágszaga. A sok finom falatért, amit kaptam, egeret vittem nekik. Friss, megdolgoztam vele, hajszoltam. Mire reggel felkeltek, már hármat is raktam az ajtó elé. Ádám, itt a fincsi reggeli, én fogtam nektek, na, egyetek, nem sajnálom, szép kövéregerek, mintapéldányok, a legszebbeket hoztam, a legfinomabbakat. A gazda asszonyom majdnem rálépett, visítva rohant be, egér, egér, á! Így megijedni a reggelitől, na hát, a párja lapáttal kotorta arrébb, kiabált, viszed innen. Hát jó, ha nektek nem kell, jó lesz nekem. Fogjon nektek a kutya reggelit. A kutyák jó pofák, csak idegesítőek. Barátságból úgy megnyal, ha nem győzöm utána igazítani a bundámat. Teljesen összekócol. Titkos jelentéseket rejtek a földbe. Homokkal letakarom. Minden nap van közölnivalóm. Honnan származom, már nem tudom. Viszont hívj Marcinak. Marci, érted? Mar és ci. Egyébként nem csak marni, karmolni is szoktam. Titkos ügynök, nagyon-nagyon, még én sem tudom, annyira titkos.
Felbukkanásom rejtélyes. Elhagyott temető. Saját magam képezem ki magam. Feladatom az emberek viselkedésének megfigyelése. Titkos jelszóm, nyau, nyau, bejött, ezért a jelszóért mindig kapok tejet, vagy valami finom falatot. Jelenleg könyvet írok macska kaparással. Az első két kötetet már meg is jelentettem a kedvenc kaparófámon. Több kiadáson is dolgozom, címe Szőrgombolyag. Büfögéssel adom ki. Nehéz a kiadás. Jelenleg szponzorokat keresek, főleg tej érdekelne. Cserébe hízelkedek, persze csak másodállásban. Jelenlegi munkahelyemen véglegesítve vagyok. A másodállásra azért lenne szükségem, mert nyáron hozzám szegődött egy kislány cica. Pici, fekete, nagy, sárga, csábító szemekkel. Először csak együtt játszottunk. Viszont elkezdett irigykedni, mert látta a gazdáim mennyire szeretnek. Neki nem volt gazdája, csak sóvárgott, hogy neki is legyen. Egyre közelebb és közelebb jött a gazdámékhoz. Közben hangosan üvöltött. Jaj, engem is szirógass meg! Jó cica vagyok, kérlek, szeress! A vége az lett, hogy a vad kis cicából szelíd lett. Most már nem csak az én szánalom egeremen él, a gazdáim is etetik. Viszont sok baj van vele. Állandóan dumál. Időnként már fáj tőle a fejem. Már néha menekülök tőle. Mikor megismertem, tetszett, hogy egy lány ennyire kapaszkodik rám. Lássuk be, nem minden cica dicsekedhet azzal, hogy neki cicája van. Hát nekem van. Csak ne dumálna folyton. A gazdáim el is nevezték Nyavinak, mert állandóan nyávog. Szóval megházasodtam. Igaz, a boldogító igent nem mondtam ki, mert az asszonytól szóhoz sem jutok. Na de kicsit így van ez nálatok is. Néha hallom, mint fő-fő ember megfigyelő. Az űrbe már nem vágyom, hisz családos macska lettem. Itt az asszony, tudjátok, hogy van ez. Az űrt meghagyom a fiatal cicáknak, na meg a kutyáknak. Úgyis esténként vonítják a holdat. Nem tudom nekik megmagyarázni, nem sajt. A sajtról meg ne is álmodjanak, úgysem kapnak. Buta kutya nép. Mit is várjon tőlük egy olyan művelt macska, mint én? Én művelődöm, időnként tévét nézek a lakásban, de a bezártságot nem annyira kedvelem, inkább a kint létet. Mármint nem mindig, mert ki szeret kint lenni hidegben? Nem macska vagyok, vagy mi? Van eszem. Gondoltam rá, elköltözöm a városba. Na de az a bűz, a hangos, bűzös kocsik, hát nem nekem való. Meg aztán az a sok elfuserált macska, a kutyának mondják magukat, de a méretük? Egy kutya nagyobb nálam, ezt már kölyök koromban megtanultam. Na szóval, ez mi is? A macska csak beverte a fejét, és most ugatni próbál. Képzeljétek, egy meg akart kergetni. Hát először megijedtem. Hát te mi a fene vagy? Kutya, nem látod? Félj, reszkes! Megfordultam, ráfújtam. Nem mész innen, te, nem tudom mi. Vonyítva elszaladt. Lehet, mégiscsak kutya volt. Hát én nem tudom. Maradok vidéken. Ott a cica, cica. A kutya határozottan kutya. Ha kedved van, látogass meg. Címem Cicaút 289, Padlás 2.